használhatóvá teszik, majd eldobhatóvá teszik minden következmények nélkül az embereket. A túlmunka tekintetében 50%-os pótlékok helyett azt mondják, szabadidő jár neki. Szabadidő jár, csak jut-e? A munkáltató ki fogja adni, vagy azt fogja mondani, édesapám, hogy ha dolgozni akarsz holnap után is, akkor felejtsd el mindazt, hogy mi jár neked. Dolgoznod kell, nem jut ez, mert van más, aki sorba áll mögötted. A szabadság kivételében az önrendelkezési jogot szűkítik. Sok minden egyéb más a kollektív szerződések tekintetében hátrányos helyzetet hívnak életre a munkavállalókkal szembe. Olyan az alapvető jogszabályi intézményrendszerekhez illesztetten negatív szabályzást akarnak a munkavállalókkal a kollektív szerződés keretei között, amire példa nem volt az elmúlt időszakban. Vagy a kártérítés tekintetében olyan helyzetet akarnak életre hívni, amelyben nem a havi jövedelmének a felével, hanem az okozott kár teljes egészével kell helytállni, ami akkor is, ha nem ő okozta, csak nem hárított el, és lehetősége lett volna ezt megtenni. Azt gondolom, az a biztosítási jogviszony kereteinek a felszámolása, ami a szolidaritás elve alapján működött hosszú időn keresztül, hogy a munkaadói és a munkavállalói befizetések mellett a nehéz helyzetbe került emberek ellátásban részesültek, annak a felszámolása, hiszen a 9 hónapról 3 hónapra történő ellátási időtartam csökkenése ezt hozza magával, ez is elfogadhatatlan, hiszen a források más irányba történő elviteléről kerül sor. Közfoglalkoztatás szétszúrását nem mondom, nem kell, hogy ragozzam tovább. Munkaalapú társadalomról beszélnek, és közben 620-630 ezer munkanélkülivel szemben 30-40 ezer, és ennek az egynegyed részében csak és a nem támogatott munkahelyek kínálata jelenik meg az országban. Hát miről beszélünk? A munkaerőpiaci alapból kivesznek a költségvetési törvény keretei között 35 milliárd forintot az aktív foglalkoztatás politikából, miközben 24,6-ot a segélyezés oldalára tesznek át. Azt mondják, nem segélyezni, hanem foglalkoztatni akarnak, és ezzel ellentétes pénzmozgást hívnak életre. Miről beszélünk? A munkavállalók tekintetében a rugalmasságot szinte munkaadók tekintetében a rugalmasságot szinte teljes egészében biztosítják, míg a munkavállalóknál pedig felszámolják a biztonságot. És hogyha a nyugdíjasokat nézzük, akkor vagy a nyugdíj előtt állókat, akkor elkobozták a magánnyugdíj megtakarításokat arra hivatkozással, hogy a hiány csökkentik ennek egy részéből, a másik részéből meg folyó kiadásokat folytatnak, azokat fedeznek. Hozzátéve a leendő nyugdíjasok tekintetében új megállapítási formákat akarnak találni, olyat, hogy a munkaadói befizetések ne képezzék majd a megállapított nyugdíjaknak a részét. Miről beszélünk? Visszamenőleges szabályozásokat tesznek, a jogbiztonságot felszámolják. Nem akarom ragozni a szót, érthető és világos. Azok, amit önök tesznek, azok nem arról szólnak, hogy az emberek érdekeiben cselekedjenek. Azok mind-mind kivétel nélkül arról szólnak, hogy hogyan nehezíthetik el a helyzetüket. Ahelyett, hogy a személyi jövedelemadó csökkenése helyett inkább a járulékokat csökkentenék, hogy minden családban lenne egy foglalkoztatott, erről gondoskodnának, hogy a személyi jövedelemadó az igenis progresszív lenne, és ne egy kulcsos. No szóval, egy szóval, apáik szavait kellene meghallani, és úgy cselekedni, hogy ha lehet, akkor ne ártsanak, hanem segítsenek. Köszönöm meg tisztelő figyelmüket. Köszönöm szépen. Megkérdezem, hogy a kormány, de nem is kérdezem, mert látom, jelzi Cséfalvai Zoltán, egy kormány nevében kíván válaszolni Gurnándor képviselő úr. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt háztisztelt képviselő úr. Annyiszor mondtam már ezt, miről beszélünk, hogy sajnos elfelejtettem már én is, hogy miről is beszélünk. Tehát arra kérném, ha lehet legközelebb valami kicsit célirányosabban, mert a munkaerőpiacnak nagyon sok szeletét érintette, amik lehet, hogy összefüggenek egymással, de azért kérésem lenne, hogy egy célzott kérdéssel talán többre mennénk. Azért hadd kezdjem az adatokkal, mert az adatok azok mindig szerintem pontosabban válaszolnak a kérdésre, amit ön feltett. Szóval 2011. március-májusában a 15-74 éves foglalkoztatottak létszáma 3.786.000 fő volt, 29.000 fővel több, mint az előző év azonos időszakában. Tehát növekedett a foglalkoztatottak száma. A munkanélküliek száma az egy évvel korábbihoz képest 17.000 fővel 466.000 főre csökkent. Tehát csökkent a munkanélküliek száma. Ezek tény adatok, mindaz, amit említett, sok-sok kérdést, ezek tény adatok, amelyek úgy gondolom, hogy a kormánynak a munkaerőpiaci politikáját is alátámasztják. Hadd utaljak arra, hogy jelenleg egy nagyon mély átalakulásban vagyunk a munkaerőpiacon, és az egész munka világában. Az egyik oldalról megteremtettük annak lehetőségét, hogy megérjen dolgozni. A 16%-os egykulcsos és arányos adó erről szól.
Ha valaki többet dolgozik, azt nem sújtja aránytalanul az állam, attól nem vesz el többet az állam. Magyarán megéri tanulni, megéri dolgozni. Ez az egyik oldala. A másik oldalon azok az átalakítások, amiket ön is említett, azok pedig a munkaerőpiac rugalmasságát szolgálják, azt, hogy be lehessen könnyen lépni a munkaerőpiacra, és ki lehessen könnyen lépni a munkaerőpiacra. Ez a két elem. Az egyik húzza, a másik pedig a munkaerőpiacot teszi rugalmassá. Kétségtelen, hogy van egy köztes állapot. Én úgy gondolom, hogy a közfoglalkoztatás rendszere ezt a köztes állapotot viszonylag jól kezeli. És ugye a kérdésében azt a kérdést tette fel, hogy mi is vár még ránk. Hát én úgy gondolom, hogy ami ránk vár a jövőben, az az, hogy az a osztogató, fosztogató és az országot eladósító szocializmus megszűnik ebben az országban. Erről szól a dolog. Ez a legfontosabb tennivaló. És úgy gondolom, hogy amiről szól a sok-sok átalakítás, az, hogy az ország szabad legyen. Gazdaságilag az adósságát le tudja küzdeni, az adófizető is szabad legyen, ne vegyen el tőle aránytalanul sokat az állam, a vállalkozó is szabad legyen, mind adminisztrációs terheit, mind pedig adósságát, és mind pedig adózását tekintve. Úgy gondolom, hogy ez az irány, ahova megyünk. Ennek egy része a munkaerőpiac átalakítása is. Szóval ami ránk vár, az egy olyan gazdaság, amely képes gyors növekedésre és képes a foglalkoztatás bővítésére is. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen, államtitkár úr. Tisztelt Országgyűlés, a napirend előtti felszólalások végére értünk. A mai napon napirend utáni felszólalásra jelentkezett Korondi Miklós és Ferenci Gábor jobbikos képviselők, valamint Kaufer Virág LMP-s képviselőasszony. Tisztelt Országgyűlés, most házszabálytól való eltérésekről döntünk. Felkérem Szűcs Lajos jegyző urat, hogy ismertesse a jövő heti zárószavazásokat érintő házszabálytól való eltérésre tett elnöki javaslatomat. Tisztelt Országgyűlés! Az Országgyűlés elnöke javaslatában azt kezdeményezi, hogy az Országgyűlés a 2011. július 11-i zárószavazások előkészítése során úgy térjen el a házszabálytól, hogy az egységes javaslatok benyújtására 2011. július 6-án szerdán 22 óráig, hogy a zárószavazás előtti módosító javaslatok benyújtására 2011. július 7-én csütörtökön 20 óráig, hogy a szavazással kapcsolatos indítványok a 106-os szakasz első és hármas bekezdésében előterjesztésére az 2011. július 11-i hétfői ülésnap megkezdése előtt egy órával legyen lehetőség. Köszönöm szépen, jegyző úr! Tisztelt Országgyűlés, a házszabály értelmében most képviselő csoportonként egy képviselő, valamint az elsőként felszólalásra jelentkező független képviselő megszólalására van lehetőség 5 perces időkeretben. Megkérdezem, kíván-e valaki szólni? Jelentkezőt nem látok. Tisztelt Országgyűlés, a határozathozatal következik. Felhívom figyelmüket, hogy a házszabálytól való eltéréshez a jelenlévő képviselők 4/5-ének igen szavazata szükséges. Kérdezem a tisztelt Országgyűlést, hozzájárul-e a 2011. július 11-i zárószavazásokat előkészítő házszabálytól való eltéréshez? Kérem, szavazzanak! Az Országgyűlés a házszabálytól való eltérést 259 igen szavazattal, 29 ellenében tartózkodás nélkül elfogadta. Tisztelt Országgyűlés, felkérem Göndör István jegyző urat, hogy ismertesse a TPER 3499/26. Sorszámú házszabálytól való eltérésre tett javaslatot. A házbizottság a TPER 3499/26. Számú javaslatában, amennyiben az Országgyűlés a mai napon lefolytatja a részletes vitát, az Országgyűlés a katasztrófavédelemről és a hozzá kapcsolódó egyes törvények módosításáról szóló TPER 3499. számú törvényjavaslat tárgyalása során úgy térjen el a házszabálytól,
hogy a kapcsolódó módosító javaslatok benyújtására 2011. augusztus 26-án pénteken 12 óráig legyen lehetőség. Köszönöm, jegyző úr. Tisztelt országgyűlés, megkérdezem, kíván-e valaki szólni 5 perces időkeretben? Jelentkezőt nem látok. Tisztelt országgyűlés, most a határozathozatal következik. Kérdezem a tisztelt országgyűlést, hozzájárul-e a házszabálytól való eltéréshez a T/3499/26. sorszámú javaslat alapján a jelenlévő 4/5-ös többséggel. Kérem, szavazzanak! Az országgyűlés a házszabálytól való eltérést 291 igen szavazattal, 33 ellenében, tartózkodás nélkül elfogadta. Tisztelt országgyűlés, soron következik ma kezdődő ülésünk napirendjének megállapítása. A napirendre az ülés időtartamára, a felszólalási időkeretekre elnöki jogkörömben terjesztettem elő ajánlásomat. A benyújtott önálló indítványokról és a hatáskörrel rendelkező bizottságok kijelöléséről a honlapon tájékozódhatnak. Tisztelt országgyűlés, a kormány sürgős tárgyalást kérve benyújtotta az Európai Unió és tagállamai, másrészt a Koreai Köztársaság közötti szabadkereskedelmi megállapodás kihirdetéséről szóló T/3701-es sorszámú törvényjavaslatot annak érdekében, hogy még a mai napon napirendre kerülhessen. Megkérdezem, hogy az előterjesztők részéről kívánja valaki a sürgős tárgyalásba vételi kérelmet megindokolni. Jelentkezőt nem látok. Kérdezem a tisztelt országgyűlést, sürgős tárgyalásba veszi-e a T/3701-es sorszámú törvényjavaslatot. Kérem, szavazzanak! Az országgyűlés a törvényjavaslatot 290 igen szavazattal, 43 ellenében, tartózkodás nélkül sürgős tárgyalásba vette. Tisztelt országgyűlés, az előterjesztés tárgyalására és lehetőség szerinti határozathozatalára 5. napirendi pontként kerül majd sor. Tisztelt országgyűlés, a Fidesz képviselőcsoportja azt javasolta, hogy a pénzügyi szervezetek állami felügyeletéről szóló 2010. évi 158. törvény módosításáról szóló T/3549. sorszámú törvényjavaslat módosító javaslatairól történő szavazásra ezen az ülésen ne kerüljön sor. Aki ezzel egyetért, kézfelemeléssel szavazzon. Köszönöm szépen, megállapítom, hogy az országgyűlés látható többség a javaslatot elfogadta. Tisztelt országgyűlés, a Magyar Szocialista Párt képviselőcsoportja azt javasolta, hogy a katasztrófa védelemről és a hozzá kapcsolódó egyes törvények módosításáról szóló T/3499. sorszámú törvényjavaslat részletes vitájára ezen az ülésen ne kerüljön sor. Aki ezzel egyetért, kézfelemeléssel szavazzon. Igen, köszönöm szépen. Megállapítom, hogy az országgyűlés látható többsége a javaslatot elutasította. Tisztelt országgyűlés, most az elnöki jogkörben előterjesztett napirendi ajánlásról döntünk. Kérdezem a tisztelt országgyűlést, hogy elfogadja a napirendi ajánlásomat az előbbiekben elfogadott módosítással. Kérem, kézfelemeléssel szavazzanak. Köszönöm szépen, megállapítom, hogy az országgyűlés látható többsége a napirendet elfogadta. Tisztelt országgyűlés, soron következik az Alkotmánybíróság elnökének titkos szavazással történő választása. Engedjék meg, hogy megkülönböztetett tisztelettel köszöntsem dr. Passzolai Péter urat, az Alkotmánybíróság elnökét és az Alkotmánybíróság tagjait. Köszöntöm
Köszöntöm dr. Baka András urat, a legfelsőbb bíróság elnökét, dr. az országgyűlés valamennyi állandó meghívottját, meghívott vendégeinket, akik részt vesznek ülésünkön. Tisztelt országgyűlés, az Alkotmánybíróság tagjainak megválasztását előkészítő bizottság HPR 3686. sorszámú javaslatában az Alkotmánybíróságról szóló 1989. évi 32. törvény 6. paragrafusa alapján dr. Pacolai Pétert javasolja az Alkotmánybíróság elnökének megválasztani. Az Alkotmányügyi Igazságügyi és Ügyrendi Bizottság a jelöltet meghallgatta, kinevezését támogatta. Az erről szóló állásfoglalást, valamint a jelölt életrajzát az elektronikus futárpostában készhez kapták a képviselők. Tisztelt országgyűlés, felhívom figyelmüket, hogy az Alkotmánybíróság elnökének megválasztásához az országgyűlési képviselők kétharmadának, azaz 257 képviselőnek az igen szavazata szükséges. A titkos szavazás a szokásos rendben történik, ennek menetét röviden ismertetem. A képviselők a Dunaparti folyosón vehetik át a szavazólapokat, a képviselők neve szerinti ABC sorrendben 6 csoportban. Tájékoztatom önöket, hogy a szektoroknál egy kék színű szavazólapot, továbbá egy borítékot vehetnek át. Kérem, hogy az átvétel tényét az asztaloknál elhelyezett íveken aláírásokkal igazolni szíveskedjenek. Kérem, hogy a szavazás során vegyék igénybe a folyosó végén elhelyezett szavazófülkéket. És kérem önöket, hogy a szavazólapon az igen vagy a nem rovatba helyezzék el jelölésüket. Felkérem Göndör István jegyző urat, hogy röviden ismertesse a szavazás szabályait. Tisztelt országgyűlés! Szavazni csak a hivatalos szavazólappal lehet. Érvényes szavazatnak csak az minősül, amit a szavazólapon szereplő jelöltre adtak le. Neve melletti igen vagy nem négyzetben elhelyezett két egymást metsző vonallal. Érvénytelen az a szavazat, amit nem a hivatalos szavazólapon adtak le, amelyről hiányzik a bélyegző lenyomat, az a szavazólap, amelyből nem lehet kétséget kizáró módon megállapítani, hogy a képviselő kire szavazott. És érvénytelen az is, ha a szavazólapot a képviselő átveszi, de nem dobja be az urnába. A közelmúltban megtartott titkos szavazások tapasztalatai alapján felhívom figyelmüket, hogy az érintetlenül hagyott szavazólapok is érvénytelenek. Tájékoztatom önöket, hogy amennyiben a szavazólap kitöltését bárki elrontja, a szavazatszámláló bizottság urnánál tartózkodó tagjai azt bevonják, és a helyébe új lapot adnak ki. Köszönöm szépen, jegyző úr! Tisztelt országgyűlés! A szavazás idő alatt az ülésterem Dunaparti folyosóján csak képviselők, illetőleg a szavazásban közreműködő munkacsoport tagjai tartózkodhatnak. Bejelentem, hogy a szavazatok leadására 20 perc áll rendelkezésre, tehát erre 15 óra 25 percig van lehetőség. Tisztelt országgyűlés, most a titkos szavazás és az értékelés időtartamára 40 perces szünetet rendelek el. 15 óra 45 perckor folytatjuk munkánkat. Menjünk.